Németh Csabát elég sokan ismerik, hosszú a teljesítménylista, futott is, meg tekert is. Milyen volt először is a pálya? Futóként és persze kerekesként. A pályát ugye azt már nagyjából ismerik, azért nap mint nap szoktunk ezen edzeni ezen a területen. Ez végül is nagyjából egy bő 7 km hosszúságú, ilyen jó kis köves emelkedős rész. Nyilván nem olyan jellegű, mint esetleg az Alpokban találhatók az ilyen szintkülönbségen belelhető pálya részek. Igazából itt a bükkben ez egy jó klasszikus, nagyon jól eltalált pálya, meg lehet azért ezen is izzani, szerintem ideális. Mit tapasztaltál, milyen a mezőny? Biztosan vannak ismerősök, vannak ugye profik, amatőrök. Mennyire jött össze erős mezőny mára? A futóverseny az szerintem erősre sikeredett. Nyilván a terepnek a kihívása miatt egy-két atléta azért ezt leszokta mondani, tehát nem biztos, hogy bevállalják ezt a szintkülönbséget is ezen a köves pályán, de azért meg lehetett itt is izzani. Én azt gondolom, hogy a magyar mezőny az eleve, én is sokat köszönhetek ennek a magyar csapatnak, ugyanis ezekkel a fiúkkal ezekkel a fiúkkal együtt futva azért kellőképpen fel tudunk készülni a külföldi megmérettetésekre. A kerékpáros mezőny azt igazából nem ismerem, ugye már jó 10-15 éve nem kerékpározok rendszeresen vagy versenyszerűen. Igazából azért annyira nagyon nem lehet ezt a kerékpározást sem elfelejteni. Szerintem egy jó mezőny gyűlt össze, és egy jó versenyt láthattak a nézők. Egy versenyzőtől megkérdezni persze, ezt lehet, hogy egy kicsit furcsa, de mégis érdekelne a lélektan, hogy az ember alapvetően akár profi, akár amatőr maga ellen fut, maga ellen küzd, magával szemben vannak elvárásai, vagy pedig azért fontos az is, hogy megmérettesse magát, és a többiekhez képest mutasson valami eredményt. Mind a kettő számít, ez egészen biztos. Én azt gondolom viszont, hogy mindig ugye az önmagunkhoz miért tisztes helytállás a lényeges, tehát mindenki a belső határait keresi, a belső határait próbálja igazából magasabbra vagy előrébb tolni. Az, hogy a társak itt vannak és vannak versenytársak, az igazából ezt a belső felfedezést csak segíti, ugyanis annak ellenére is, ugye, hogy belülről küzdünk, van egy külső kontroll is, és az a külső kontroll sokat segít. Tehát ilyenkor aztán az ember még rátesz egy lapáttal, még egy fokozattal feljebb kapcsol, tehát segítenek a külső vetítások is, de igazából a belső a lényeg. Csaba, te nem régen jöttél haza az Alpokból, ott volt egy rangos verseny. Mit lehet tudni erről a versenyről, és milyen eredményt értél el? Ez terepfutásban azt lehet mondani, hogy a legrangosabb és a legnagyobb presztízsel rendelkező verseny. Itt 2300 induló van 63 országból, tehát lehet azt is mondani, hogy nekünk ez a világbajnokságunk. Ez egy kifejezetten hosszú táv és egy kifejezetten nehéz versenyről van szó. 170 kilométert kell teljesíteni, amin nagyjából 9800 méter szint különbség van, tehát nagyjából ennyi az emelkedő és ugyanennyi a lefelé is. Ez nyilván egy több napos verseny, illetve hát ugye a szintidő az 46 óra, de itt a legjobbak ilyen 20-21 óra alatt teljesítik ezt a távot. Ezt úgy kell elképzelni, hogy elindulunk egyik nap éjfélkor, és ugyan a következő nap délutánig, illetve estére teljesítjük tulajdonképpen a távot. Ez non-stop, tehát folyamatosan futunk, van rajtunk egy 2-3 kilósnyi felszerelés, amit kötelező vinni, ugye ez ahogy a magas hegyekben elengedhetetlen dolgokat tartalmaz. Idén voltam 5-ször ezen a versenyen, 5-szörre is sikerült az első 10-ből bekerülni, idén az előkelő 4. helyet sikerült megszerezni. Hogyan folytatódik az éved, van-e még hátra verseny? Hát van még egy-két meghívásos verseny, egy Németországban egy 3 napos verseny, itt Frankfurt alatt Szentvendelbe, illetve van egy a Magas-Tátrában, ez egy ilyen kicsit barát itt a szlovák versenytársakkal, illetve október végén van még Angliában a legnagyobb terepmaraton, amire meghívást kaptam, ez itt Dover környékén, ott a Fehér Sziklák környékén, ezt lehet, hogy sokan ismerik, ott megy ezeken a füves részeken, ott kell majd itt egy olyan úriemberrel megvívnom, aki 7-szer nyert már ideig ezen a versenyen, és hát remélem, hogy sikerül ezt a sorozatot megszakítani. Mit gondolsz erről a fehérkolápai versenyről? Van-e jövője, közösségkovácsoló? Erre nyilván van, azt látjuk mindannyian, akik itt vagyunk, de van-e perspektíva ebben a versenyben? Mindenképpen van, ugye külföldön ilyen szempontból szerencsésebb helyzetben vannak, itt ilyen helyen több száz, több ezer induló is összejön egy ilyen versenyen. Én azt gondolom, hogy itt a saját mértékünkhöz képest csinálni kell, érdemes ilyen lehetőséget biztosítani. Én örülök, hogy van ilyen verseny, és biztatom a rendezőket, illetve a résztvevőket, hogy legközelebb is jöjjenek. Futók jöttek be ugye először, itt állunk a rajtvonal mellett, éppen a jól megérdemelt pogácsát és perecet fogyasztják a futók. Egy bemutatkozást kérnék először. Timmer Ákos. És Johansz Eleonóra. Milyen volt ez a verseny? Milyenek voltak a terepviszonyok? Ismertem a pályát, így nem ért meglepetésként. Az erőm kitartott, ez volt igazából jó volt az idő, tavaly nagyon rettentő eső volt, úgyhogy ahhoz képest most csodálatos volt. Tavaly még ugye csak kerékpárverseny volt, kerékpároztál? Így van, természetesen, hát akkor azt tudtam csak. És neked milyen élményed volt ez a mostani futás? Nagyon szeretjük ezt a csak emelkedő távot. Hát az idei nyár ez már a 3., amikor ilyen csúcsfutás jellegűt nyomunk. Nagyon tetszett, nagyon jó az útvonal, jó a táv, jó hangulat. Egyébként milyen gyakran veszitek fel a futócipőt és vágtok neki ilyen terepeknek? Milyen szinten van jelen a futás az életetekben? Nem, nekem nem az életem, most kezdek a párom hatására futni, eddig inkább bicikliztem, de ilyen heti 2 alkalom mondjuk így körülbelül a futás.
Ugye van ez a megállapítás, pontosabban egy film, hogy a hosszú távfutó magányossága. Magányos sport ez, vagy pedig van azért ennek közösségi jellege is? Abszolút közösségi szerintem, abszolút. De magaddal versenyzel. Így van. Tehát egyedül jössz fel a hegyen, de nem a győzelemre hajtok, mert itt már ugye olyan emberek futnak, akikkel már nem lehet versenyezni, de egyébként nagyon jól érzed magad, ott fut előtted a barátod, mögötted az ismerősöd, úgyhogy ez egy jó kis társaság. Egyébként ez a közösségi futás, ez, hogy együtt futok csapatban, akár ez is jelen van az életetekben? Én mondjuk nagyon tervezetten futok. 3-an, 4-en így mindig összebeszélünk. Nyilván más az erőnk, más a korunk, a nemünk. Az edzések azért magányosak, de ezek az ünnepiek, hát ezek nagyon közösek. Egymásnak szurkolni, megvárni a dobogót, az közös. Gyerünk, nincs ott! 16-os helyszám! Kiszeli Ákos volt az első, aki befutott itt. Milyen volt a verseny? Hát jó volt, jó nehéz volt, küzdelmes volt, de sokkal kellemesebb volt, mint a tavalyi, mert ugye tavaly szúgott végig az eső. Most úgy jól éreztem magam a pályán. Már megdőlt a te időddel a tavalyi abszolút rekord. A magadhoz képest miért mentél? Szerintem tavaly is jót mentem a körülményekhez képest, de idén talán szerintem javítottam is. Mennyire fekszik neked egyébként ez a típusú pálya, ez a fajta terepviszony, ami itt van? Ő szerintem fekszik. Jobban szedtem, mint az aszfaltot. Milyen gyakran szoktál egyébként versenyeken indulni? Mennyire van jelen az életedben ez, hogy versenyzel? Elég gyakran, idén már elég gyakran, indultam a Tomplaton sorozatba is, és ha tehetem, elmegyek mindenhová. Előttem az idei fehérkő Lábadová Krisztián, nagyon-nagyon erős idővel értél be a célba. 21:54-es idővel emlékeim szerint tavaly 6 perccel rosszabb idő volt, az abszolút győztesed, elsős idő volt. Arra kérnélek először, hogy beszélj a pályáról, milyen volt ez a pálya, milyen nehézségei voltak, hogyha voltak nehézségei, milyenek voltak a terepviszonyok, te hogyan élted meg belül ezt a versenyt? Az elej az elég köves volt, azon így nehezen lehetett mondjuk megindulni, így nagyobb tempóval, de ez tartott körülbelül pár száz méterig, utána elég nagy lendülettel lehetett nekiindulni. Igazából nehéz részek nagyon rövid ideig tartottak, ami mondjuk ilyen, nem tudom, ilyen 8% körüli emelkedésű lehetett, de végig ilyen szép nyújtottan emelkedő, ilyen 5-6% körüli emelkedésű lehetett. Igazából arra mentem rá, hogy végig nem gondolni ugye fájdalomra, semmire, csak maximum pörögni, maximum menni, ami úgy érzem összejött. Mi útot tekersz egyébként, ha klubban, akkor milyen klub színekben tekersz, és igazából milyen versenytípusokat szeretsz, mely pályák fekszenek neked igazán jól? 8 éve kerékpározok, 8-10 éve versenyszerűen, szisztematikusan készülve, olyan edző segítségével, olyan 3 éve mondjuk. Középtávú maratonokon indulok, ott ilyen egész jó helyezésekkel az éven 4. lettem, tavaly is 4. összetettbe, illetve még ezeket az időfutamokat szeretem. Ezekre rá tudok menni, úgyhogy kegyetlen erővel, meg nulla fájdalomérzet, tehát nem foglalkozok vele, ki kell hajtania magát az embernek, ez erről szól. Emlékezetes versenyekről és eredményekről, hogy foggassalak, milyen eredményekre vagy büszke, és milyen versenyeket szerettél? Az évre lettem úgy igazán erős, Salzkammergut maraton, kint Ausztriában, az Európa egyik ilyen híresebb maratonja. Ott mondjuk legjobb magyar lettem a távon, ez 120 kilométeres volt, benne voltam a legjobb 10%-ban, tehát ilyen abszolútban 900-ból 90. kategóriában, meg 400-ból 40. Büszke ritkán vagyok, mert mindig van jó, meg mindig lehet többet dolgozni, de ennek így örültem, meg szerintem szép eredmény, illetve először álltam dobogón a Duna maratonon. 3. lettem kategóriában, Master 1-be vagyok már. Ennek is örülök, azért itt is lehetett volna persze erősebb, de azt hiszem, hogy egész jó volt. Danó Péter vagyok, a hegyibringa.hu-tól. Egyben a Mountain Bike Challenge sorozat egyik megálmodója, szervezője. Ugye ebben az évben 5 futam volt, ez a záróakkord, ez a fehérkőlápa. Így visszatekintve erre az évre milyen volt ez a sorozat? Alapvetően elégedettek vagyunk, ugyanis a célja ennek a sorozatnak egy próbaév túlélése volt, idézőjelben túlélése. 5 versenyt raktunk össze, 5 különböző stílusú versenyt. Nem is annyira a létszám volt fontos, hanem az, hogy milyen a szervezés, és milyenek a versenyzők, milyen utána is a környezetben a események, amik körülöttebb vannak. Volt egyébként olyan szempontból is összeköttetés az 5 verseny között, hogy volt versenyző mozgás, tehát voltak olyan versenyzők, akik több futamon is részt vettek az 5-ből? 4 ilyen versenyző teljesítette
ezt, hogy mind az 5 versenyre eljött. Egyébként azt tudni kell, hogy ugye Zalaegerszeg és Erdőbénye között, és ugye 5 hónapon keresztül tart ez a versenysorozat, tehát azért ez rengeteg utazással és lemondással jár a versenyzők részéről is. Mennyire volt elégedett a fehérkőlápai versennyel, mennyire volt jó a szervezés, milyen visszhangokat hallott, biztos beszélgetett itt versenyzőkkel, résztvevőkkel? Az idei verseny is nagyon jó volt, ugye tavaly szakadt az eső, ennek ellenére rengeteg, több mint 70 induló volt, ha jól emlékszem. Idén ez szerintem több lett, most az induló, már nem tudok pontos számokat, de azt látom, hogy nagyon jól érzik magukat az emberek, és nekünk ez a legfontosabb, hogy a szervezők megtesznek mindent azért, hogy a versenyzők, a résztvevők, illetve akik körülöttük vannak, ők jól érezzék magukat, ez nagyon fontos. Mennyire nehéz ma egy ilyen kerékpárversenyt, egy ilyen 5 futamból álló sorozatot akár tető alá hozni? Rengeteg munkánk van benne, igazság szerint csak úgy működhetett ez az év, hogy rengeteg olyan energiát tettünk bele, amivel egymást támogattuk, hogy az 5 szervező. Ugyanakkor azt is meg kell említeni, hogy próbáltunk névadó szponzort keresni erre a versenyre, és azt gondoltuk elsőre, hogy nem lesz nehéz dolgunk, hiszen ugye 5 versenyről van szó az ország 5 pontján, 5 hónapon keresztül. Ennek ellenére nem találtunk névadó szponzort. Ez mondjuk elég beszédes. De maga a szervezés része egy élmény volt mindenki számára, úgy gondolom. És gondolom már azért nem kell a résztvevőket sem lasszúval fogni. Említette, hogy tavaly a rossz idő ellenére mennyien voltak, most ahhoz képest még többen voltak, szerencsére az idő is jó volt. Ugye a laikus azt gondolja, én azt látom, hogy még mindig divat trend a kerékpár, gondolom egyre többen gondolják úgy, hogy felpattanak biciklire, és akár megmérettetik magukat egy ilyen versenyen is. Jól látom ezt, hogy ez viszont szerencsés oldala a dolognak. Így van, és jó terep ugye ez a versenysorozat az amatőröknek, hiszen nem a profikra hegyeztük ki ezt az egészet. Tehát akik szeretnék kipróbálni a sportágat, ők nagyon szeretettel várjuk őket, és úgy gondolom, hogy nem fognak csalódni a sportágban, meg fogják szeretni. Illetve még a tavalyi évvel összehasonlítva egy új rendezvény volt az Zalaegerszegi, de egyébként mindegyik versenyen növekedett a résztvevők száma. Végezetül hogyan tovább Mountain Bike Challenge? Lesz a jövőre, lesznek-e új állomások, lesz-e valami változás? Mit lehet tudni a jövő évről tehát? Még a jövő év előtt annyit mondanék, hogy nem szaladnék annyira előre. Van egy teljesen új ötletünk, október 1-én lesz egy záróbuli Budapesten, ami egy, még igazság szerint nincsen teljesen kiforva az ötlet, egy 20 órás illegál néven fogjuk indítani. Ez 10 órás tekerés és 10 órás bulizás, körülbelül így lehet majd összefoglalni. Természetesen jövőre fogjuk csinálni, meglátjuk, hogy milyen felállásban, hogy hogyan, ez nagyon sok mindentől függ. Szeretnénk nyilván a finanszírozását nem magunk megoldani, hanem keresni rá egy céget, vagy többet, ez majd kialakul. De az biztos, hogy lesz, tehát nem fogjuk abba hagyni.